Minden 18. percben meghal egy nő a világon mély nyakrákban, hazánkban pedig naponta fordul elő ilyen eset, miközben évente 1200 új beteget regisztrálnak. Mint a Józsa András Oktató Kórházban kedden tartott partnerségi találkozón elhangzott, a rák okozta halálozások száma jelentősen csökkenne, ha rendszeresen járnánk szűrésekre. Van ugyan pozitív elmozdulás, de a nyugati országokhoz képest még mindig jelentős az elmaradás. A behívottak csupán 30%-a jelenik meg a szűréseken, közülük is a legtöbben csak akkor, ha valamilyen tünetet észlelnek magukon. Természetesen, hogyha a korai stádiumban a célzott szűrővizsgálatokat a 2 évente, illetve a 3 évente a méhnyakszűrés esetében behívásos alapon működő szűrővizsgálatot elfogadnák a lakosok is megjelennének, akkor azt érnénk el vele, hogy a korai stádiumban lehetne ezeket a betegségeket kiszűrni, azaz gyógyíthatóak lennének teljes egészében ezek a betegségek. De mivel sajnos az a jellemző, hogy nem járnak el ilyen rendszeresen a szűrővizsgálatokra, csak akkor már, amikor probléma van, így nagyon sok esetben elveszítjük ezeket a lakosokat, tehát halálhoz vezet, amihez pedig ugye nem lenne szükség, hogyha rendszeresen járnának szűrésre. Mások mellett erre mozgósít a nyíregyházi járásban tavaly március óta működő egészségfejlesztési iroda is, amely a megyében különböző foglalkozásokkal, a kórházban lévő irodájában pedig állapotfelméréssel és javítással, egyéni egészségtanácsadással és mentális beszélgetésekkel várja az érdeklődőket. Az irodáknak a létrehozása országosan is tulajdonképpen az egészségügyi kormányzathoz kapcsolódóan is azért nagyon nagy dolog, hisz elvisszük, megpróbáljuk elvinni az emberek közé azt az információt. Ugye különböző szűrő programokat szerveznek, hogy mondjam, civil szervezetek, intézmények, maga a EFI irodák is, úgyhogy ezeknek tulajdonképpen ez a célja. És ez volt a témája a keddi partnerségi találkozónak is, amelyen szakmabeliek értekeztek a szűréssel és prevencióval kapcsolatos legfontosabb tényekről és feladatokról. A fő cél a megbetegedési és halálozási arányok csökkentése, ehhez pedig kulcs a megelőzésre való figyelemfelhívás és a lakosok egészségtudatosságra való nevelése. De mint elhangzott, az egészségesek megszólítása, bevonzása mindig nehezebb.